Sziasztok! A mai videóban ezt az aranyos kis pohár melegítőt fogjuk elkészíteni, vagy ruhácskát. Egy már készült, egy szemmel, most pedig kettővel fogjuk, és kék nadrággal. Hogyha úgy gondolod, hogy tetszik, akkor gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá, amire biztos, hogy szükségünk lesz, többféle fonára. Kék színű lesz a ruhájának az alsó része, sárga lesz maga az egész teste, a fehér majd a személyhez fog kelleni, a fekete is és a szürke is. A fekete, vagy a kékkel fogunk most kezdeni. A fonának a vastagsága ugyanaz, mint továbbra is, egy ilyen pamutos vastagság, 3,5-es, körülbelül 4-es, ez is ugyanolyan, és ez is ugyanolyan. És most pedig kezdjük akkor a kék színnel. 60 darab láncszemmel fogunk kezdeni. Ezt most nem fogom végigkészíteni, szóval 60 darab láncszemet fogunk horgolni. Összekapcsolom az elejét a hátuljával, figyeljünk arra, mindenképp egyenes legyen ez az összekapcsolás. És ne tekeredjen meg a szalag. Összekapcsoljuk egy teljes körré. És ezután emelek felfelé 2 darab láncszemet, és készíteni fogunk 60 darab fél egyráhajtásos pálcát a teljes sorral. Elkészítem a fél egyráhajtásos pálcákat, igazából nagyon egyszerű, egyszer ráhajtok a tűre, majd elkezdem a láncszemeket készíteni. Megint ráhurkolok. És így haladok körbe teljesen a másik oldalig, végigcsinálom a teljes sort, és utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és a sor végén most készíteni fogunk még egy sor egyráhajtásos pálcát. 3-at emelek felfelé, és ezt itt nyitva fogom hagyni azért, hogy a bögrének ez az alsó része, ez itt szépen bele tudjon majd ülni. Szóval elindítok teljes mértékig körben egy egyráhajtásos pálcasort. Sorba megyek minden egyes láncszembe, mindjárt mutatom, egyszer ráhajtok a tűre, és minden egyes felső láncszembe készítek egy darab egyráhajtásos pálcát. Mutatom lassan, szóval ide, ezekbe a felső láncszemekbe készítek egyráhajtásos pálcákat. Így. És utána körbe megyek egészen idáig. Miután ezzel meg vagyok, utána jövök vissza, mert fonalváltást fogunk csinálni. Végéhez értem a sornak, jelenleg elkészült a teljes sor egyráhajtásos pálca, és most pedig fonalat fogunk váltani. Sárgát fogunk készíteni, készítek egy hurkot az ujjamra, utána pedig áthúzom rajta a fonalat. Így. És utána teljesen a tőhöz odahúzom. És összekötöm a kicsit a kékkel. És miután ezt összekötöttem, utána elvágom. És félreteszem. És innentől kezdve emelek felfelé 3 darab láncszemet, és elkezdek egyráhajtásos pálcákat készíteni, de úgy, hogy ezt a 2 részt, ezt ide leteszem az aljához. Szóval egyszer ráhajtok a tűre, és utána
elkezdek egyrehajtásos pálcákat készíteni, de nagyon figyelek arra, hogy leszorítsam a kicsi fonaldarabokat, ezzel már is azonnal eldolgoztam ezt a részt, hogy ne legyen itt. Így. Elkezdek körbe horgolni, és amikor a végéhez értem ide, akkor utána jövök vissza, mert folytatjuk tovább. És marad nyitva mind a kettő oldal, mert innentől kell kezdeni a pohárnak az alsó részét, így felfelé haladást. Szóval körbehorgolom, és utána jövök vissza. A végére értem a teljes sornak, és most pedig ugyanezt fogjuk csinálni, csak visszafelé irányba. Horgolok felfelé 3 darab láncszemet, megfordulok, és jönnek a sor felső részekben a sima egyráhajtásos pálcák. Így. És egészen eddig fogok a végéig visszafelé menni. Ezt most elkészítem, és utána jövök vissza. Végéhez értem a sornak, és most ismét készíteni fogunk még egy sor sárga egyráhajtásos pálcát. 3 láncszemet emeltem felfelé, majd megfordulva egyráhajtásos pálcákat készítek. Így, és amikor a végéhez érek a sornak, akkor nézni fogunk egy méretet, mert hamarosan váltanunk kell a fekete színre, ami a szemet hozza ki. De még egyelőre marad a sárga, és valószínű, hogy kelleni fog még egy sor. Na, szóval akkor most végig megyek egyrehajtásos pálcákkal, és hogyha végeztem a sor végén, akkor jövök vissza. Jó, végéhez értem a sornak, és most úgy veszem észre, hogy még kelleni fog még egy sor sárga, és miután az megvan, utána fogjuk mérni, mert én az előbb lemértem, és még nagyon alacsonyabban. Szóval még egy sor egyrehajtásos pálcát fogunk készíteni. 3 láncszemet emelünk felfelé, megfordulunk, és utána pedig megyünk sorba egyrehajtásos pálcákkal, ahogy eddig is. Egy rájtásos pálca egészen a sor végéig, és a sor végén pedig valószínű, hogy a feketét fogjuk elkezdeni. Úgyhogy én ezt most végighorgolom, és utána jövök vissza. Jó, végéhez értünk a sornak, és most még ismét készíteni fogunk még egy sor egyrájtásos pálcát, mert még nem érkeztünk el arra a pontra, hogy elég magasan legyen a sárga rész, és nem fogjuk tudni a száját ide belevarni. Szóval elkezdünk visszafelé horgolni sima egyráhajtásos pálcákat. 1, 2, és így tovább egészen 60 darab egyráhajtásos pálcát kell készítenünk, amíg a sor végéhez nem érünk. És ezután a sor után biztosan váltani fogunk feketére. Úgyhogy ezt én most végighorgolom, és ezután visszajövök, és megmutatom, hogy feketével igazából teljesen ugyanezt fogjuk készíteni, ugyanúgy egyráhajtásos pálcákkal, csak annyi, hogy feketével fogjuk csinálni. Szóval most ezt végighorgolom, és utána jövök vissza. Végéhez értem a sornak, és most elegendő már ahhoz a sárga rész, hogy elkészítsük a szemet, és utána pedig, vagyis hát a szemnek tudjátok ezt a fekete részét, úgyhogy most feketére fogunk váltani. Szóval előveszem a fekete fonalat, és csinálok egy gyors váltást. Ráhúzom, így, és utána egy gyors váltással átváltjuk feketére. Elkötöm, és ugyanúgy fogok csinálni, mint amikor a kéknél váltottam. A legfontosabb, hogy el tudjam dolgozni ezt a vonalat. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, 1, 2, 3, és utána megfordulok. És ezt úgy szintén le fogom tenni, de úgy, hogy a sárga a sárga részhez menjen, a fekete pedig a feketéhez.
így. És ezután elkezdek sima egy ráhajtásos pálcákat készíteni. Úgy szintén megint 60 darabot. Szóval a feketével végig fogom horgolni a sima egy ráhajtásos pálcát. Ezt úgy szintén körbe megyek, és ha végeztem, utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és most megint sárgára fogunk váltani. Ugyanúgy, ahogy eddig, a csomó hátul marad, rászorítok, és készítek rá 2 darab csomót. 1-2. Ezután elvágom. A feketét félre is lehet tenni, mert már nem lesz rá szükség. És készíteni fogok most felfelé 2 sor egy ráhajtásos pálcát. Nem fogok azzal most visszajönni, hanem elkészítem egyet oda, egyet pedig vissza. Miután ezzel kész vagyok, utána visszajövök, és megmutatom az eredményt, hogy éppen hogyan állunk. Végéhez értem a sornak, és most még mindig ott tartunk, hogy nem elegendő, mert a pohárnak nem ér fel a tetejéig. Ezért a következő sorban készíteni fogok egy sor fél egy ráhajtásos pálcát, és zárni fogom fölfelé, visszafelé egy sor rövid pálcával, majd jövök azzal, hogy elkészítsük ezt a belső részt. Szóval most elkészítem az egy sor fél egy ráhajtásos, majd az egy sor rövid pálcát. Miután ezzel meg vagyok, utána jövök vissza. Végéhez értem a sornak, teljesen tökéletesen befette az egy darab fél egy ráhajtásos pálca és a rövid pálca, és most leveszem róla a ruhát, mert most elkészítjük azt a részt, ahova majd a gombokat fogjuk felvarni. Szóval, vagyis pontosabban amivel a gombokat fogjuk begombolni, azt a részt fogjuk most itt megcsinálni. Itt a befejezés pontjánál, most jól becsúszott. Oké. Szóval ide készíteni fogok 3 darab láncszemet. Kicsit közelebb jövök, hogy jól látható legyen. És ezen a részen fogunk dolgozni. Ide készítek az elsőbe egy darab egy ráhajtásos pálcát. Ez még nem a gombnak a helye lesz, mert ez túl magasan van, hanem ide alá, ide is tenni fogok egy darab egy ráhajtásos pálcát. Szóval ez lesz a felső szakaszban az első gombolásnak a helye. És mivel egy ráhajtásos pálcát készítettem, ezért így simán át tud menni majd rajta a gomb. Ezután, hogy ne legyen túl nagy az a rész, elkezdek sima kúszószemekkel lemenni egészen idáig a feketének a tetejéig. Készítek egy kúszószemet, még egy kúszószemet, majd készítek ide is egy kúszószemet, és ide középre még egy kúszószemet, majd emelek felfelé 3 darab láncszemet. Ez a kis szakaszrész elegendő lesz nekem ahhoz, hogy ennek a pohárnak ez a vastag része, ez itt ide belefeküdjön. Így jól lehet látni. Oké, és most megyünk tovább, és egy ráhajtásos pálcát fogunk készíteni. Először készítünk egyet ide a felső lukba, majd 2 ide a lenti lukba. 1 és 2. Megint megyünk tovább, készítünk egyet a felső lukba, és 2 az alatta lévőbe. 1 és 2. Megint készítünk egyet ebbe a lukba, és ismét 2 darabot a következőbe. Jó, megnézzük, hogy mekkora szakasz van most a pohárnak, amit már körülölelt, és ez a szakasz itt tökéletesen elegendő, jól látható. Ennél nagyobb szakaszt már nem kell nekünk kiszélesíteni, és ezután sima kúszószemekkel fogunk lemenni a sor legalsó részéig. Megyünk a lukba,
majd ide ebbe a részbe készítünk 1 és 2 darabot. Megint megyünk a lukba, így, és majd 2 darabot, 1 és 2. És az utolsót pedig ide fogjuk a kékbe rakni, méghozzá úgy, hogy kúszószem, és azonnal el is zárjuk. És utána ezt a kis darabfonalat, ezt el fogjuk dolgozni. Ezután ide mérem ezt a szakaszt, és előveszem a pici gombokat. Ez lehet bármilyen színű gomb, én azért szeretem vagy ezt a fajta átlátszót, mert mint látható nagyon jól beleolvad, vagy pedig ugyanilyenből, vagy hasonlóból kis fehérek, ez is nagyon jól beleolvad. Természetesen akinek van citromsárga gombja, az a legtökéletesebb, de hogyha van ilyen patentotok, amit ugye úgy kell belerakni, hogy rejtetten, ide rakom az alját, ide pedig a tetejét, ide, akkor ezt itt teljesen rejtve el tudom dugni. Úgyhogy lehet, hogy én most ebben patentokat fogok használni, azért, hogy szépen eltakarodjon ez az egész rejtés. Természetesen a gombok is nagyon jók, gombot is lehet használni, kinek mi van otthon, de lehet használni tépőzárat is, az is nagyon jól mutat rajta. Akkor én most felvarrom a patentokat, és utána visszajövök, mert még el fogjuk készíteni a 2 szemet. Egyet én már készítettem előre, ez lesz az egyik szem, és ugyanígy mellé jönni fog még egy szem, és majd ide lentre fog jönni a szája. Akkor ezt most én elkészítem, felvarrom a patentokat, és utána jövök vissza. Jó, most pedig el fogjuk készíteni ezt a szemet. Felvartam közben a patentot. Hát ez így sikerült, igazából nekem annyira ez nem jön be, de persze természetesen tök jó, hogy nem látszik, de sokkal jobban tetszenek a gombok, valahogy ezt úgy érzem, hogy jobban illik hozzá. És most ezt a szemet fogjuk elkészíteni még egy darabból, ide, hogy a 2-t egymást mellé tudjuk tenni, és utána pedig a szájat fogjuk felvarni. Ezt most nem kifejezetten ide az elejére fogom tenni, hanem inkább picit az oldalára, azért, hogy amikor fogom a bögrét, akkor is jól látszódjon maga a fej. Jó, kezdjünk hozzá. Amire szükségünk lesz, ide teszem a mintát, egy adag feketére, egy adag szürkére, és egy adag fehérre. Feketével fogunk kezdeni, a másik 2-t félre is teszem. És a horgolótünk úgy szintén a 3,5-es, ugye, amit eddig is használtunk. Szóval varázsgyűrűvel fogunk indítani. A varázsgyűrű mindig a szokásos, az ujjamra teszem, és teszek egy hurkot. Majd emelek felfelé még 2 darab láncszemet. 1, 2, és elkezdek 11 darab egyrehajtásos pálcát készíteni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hogyha túl nagy a kör, lehet rajta picit bejebb húzni. 10, 11, és végül 12. Összehúzom teljesen nullára, így, majd összekapcsolom az elejét a hátuljával, ide belejövök az első láncszembe, 1, 2, harmadik láncszembe. Így egy kúszószemmel. Ezzel zártam a kört. Most pedig jönni fog a fehér. Teszek egy hurkot az ujjamra, és
ráhurkolok a fonálra, és készítek egy láncszemet a tűre, majd ezt a láncszemet áthúzom a hurkon, ezt ezután jó meghúzom, és a kicsit összekötöm a hosszúval. 1-2, ezután pedig elvágom a feketét. Jó? És félre is lehet tenni a feketét, hogy ne keveredjen bele a fehérbe. Rendben, emelek felfelé 3 darab láncszemet, és el lehet kezdeni ezt a fonalat ide oldalra ráhúzni, hogy rögtön eldolgozódjon a szemnek a körében. Ugyanebben a láncszembe, ahova készítettem a 3 darab láncszemet, vagy igen, ugyanide, készíteni fogok még egy darab egyráhajtásos pálcát. Igazából ezek így duplán lesznek. Na, bocsánat, még egyszer. Így. Ez így egy dupla. A mellette lévőbe ismét duplát fogok készíteni. A fekete nehezen látszik, de azért próbáljatok meg a felső láncszembe hurkolni. És még egy ugyanabba. Nem tudom, így mennyire látszik. Próbálom oda mögé tenni. Na, szóval ott látszik. És még egyet. Oké. A következő láncszembe ismét dupla. Ez úgy ott van. Ott látszik egy picit talán. Ott látjátok, az icipici. De tényleg a fekete ez egy olyan, ahova gondolok, oda bököm, mert annyira durva, de egyébként ki lehet tapogatni, főleg, hogyha vastagabb fonálból készül. Megint. 1 és 2. Megint. 1 és 2. És megint. 1 és 2. 1, 2. Mindegyikbe dupla egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni. Összesen 24 darab egyráhajtásos pálcának kell lenni ennek a sornak a végén. Oké, megkeresem az 1-2 harmadikat, és összekapcsolom az elejét a hátuljával. Így. És most pedig jön a szürkénk. A szürkéből pedig sima rövid pálcákat fogunk készíteni, keretszerűen. Ez lehet sötétebb szürke is, nekem jelenleg ez a világos szürkém volt itthon, és mivel sajnos elég vékony szálú, ezért duplán fogom venni a fonalamat. Semmi gond, mert így duplán már elérem ugyanazt a vastagságot, amire nekem szükségem van. Úgy szintén hurkot teszek a tűre, áthúzom, és jól a tövéhez húzom. Majd ezt összekötöm ezzel, 1-2, és elvágom a fehéret is, és félre is rakjuk, hogy utána már ne legyen rá gond. Kicsit rövidebbre lehet vágni, így, jó, és félretesszük a fehéret. Rendben, és most pedig a tőnél leszorítom úgy szintén, és rövid pálcákat fogok készíteni. Rögtön ide a tőhöz készítem az elsőt, aztán a másodikat, sima, szimpla, és a harmadikba pedig tenni fogok egy duplát. 1, 2. Aztán megint szimpla, és a harmadikba egy duplát. Azért teszek duplát, mert nem szeretném, hogy fölkunkorodjon maga a szem, hanem azt szeretném, hogy ilyen szép lapos maradjon, mint itt. És ezért
egy-egy szemeket duplázni fogok, de nem szeretném azzal a sűrűséggel, amit valójában kellene, hanem egy picit azért kisebbre szeretném, hogy legyen a szem, ezért én most minden harmadikba fogok duplázni. Szimpla, szimpla, és dupla. 1 és 2. Így. Minden harmadikba dupla. 1 és 2. Oké, és a legutolsóban már nem fog kerülni dupla, mert ugye ez már itt az a szem, ami oda rá kanyarodik, szóval 2 darab szimpla, és az elejét összekapcsolom a hátuljával, és itt érdemes picit hosszabb zsinort hagyni, de látjátok, ennél is hosszabb zsinort hagytam direkt, mert utána ezzel fogjuk föl tudni varni a szemünket. Annyira túl hosszú nem kell, de azért legyen neki. Oké. Na és ezzel igazából el is készült ezem, és még így is azt látom, hogy egy picikét azért, ha engedném, akkor így felfelé kunkorodna, de ugye ezt picit, mivel ez szerencsére a pamutanyagoknak az a tulajdonsága, hogy nagyon jól lehet őket nyújtani, amennyire engedi, főleg az egyráhajtásos pálcának azért van elég erőteljes nyújthatósága, ezért nem lesz rá szükség, hogy átcsináljam. Na szóval elkészült a 2 darab szem. Ezeket érdemes, mielőtt felvarjuk, egy gombostűvel felaplikálni, hogy lássuk nagyjából hova fog kerülni, és hogy mekkora lesz ez az egész. És miután ezt felaplikáltam, én fel is varrom a szemeket, és utána jövök vissza és megmutatom a szájat. Elkészültem a szemekkel, felvartam mind a kettőt, és most pedig el fogjuk készíteni a száját ide, ebbe a sarokba. A száját fekete fonállal fogjuk csinálni, belefűzöm a tűbe. Én ehhez mindig műanyag tűt használok, nagyon szeretem ezeket a könnyen hajlíthatós műanyag tűket, mert nagyon-nagyon jól lehet velük dolgozni. Így. Teszek egy csomót erre. Oké. És most megkeresem azt a pontot, ami még nem ér hozzá a kékhez, mint a ruhájához, de nem teljesen a sárgánál van, és megpróbálok a 2 szem közti részben belevarni. Szóval ez itt a fél egyráhajtásos pálcának az első legteteje pont, és ezt én most el fogom húzni egészen ide hátra, ugye ez majd így fog kinézni. Szóval ezt elhúzom egészen a szemének a sarkában lévő 1-2-3. pontig. Így. Lazán fogom ide tenni, és mindjárt mutatom, szóval ez körülbelül így fog kinézni, és itt lesz majd neki egy ilyen kis rész. Lazán teszem azért, hogy utána bele tudjak varni. Most elkezdek visszafelé menni, és egy ilyen kis íves formában elkezdem bevarni ezt a fekete fonalat, azért jó, hogy picit vastagabb a fonál, mert könnyedén bele lehet szúrni a tűt. Így. És ezzel megvastagítom a száját, és kialakítok neki egy íves lefelé mosolygó vonalat. Ezt az öltést oda és vissza is meg fogom ismételni. Na, bele tudok. Így.
Így. És most ezt visszafelé is úgy szintén feljövök itt a legelső pontnál, mert ugye ott nincs kivastagodva, és onnantól az első vastag pontra visszajövök, majd megint oda, ahol vékony, itt ez a rész, ugye ez a szakasz vékony, akkor ide megint visszajövök, itt kivastagítom, és utána megint eljövök eddig a pontig, ahol nem öltöttem még, az ez lenne, ott megint kivastagítom, és az utolsó, a fő legtetejénél, igazából itt ez a szakasz, na, úgy, és ezt a kis picike részt is itt kivastagítom. Jó, ezzel megvan a száj, megnézitek, nagyjából egységes lett a vonal, és most így nézünk ki, és itt a sarokpontnál fogok most feljönni, és kialakítom ezt a kis Y mosolyt, feljövök majdnem a sarok felsős, vagy a szem majdnem, picit hátra megyek, felső részébe, ide, és itt ezt leszúrom. Oké. Visszajövök középre, ide, és visszajövök ide. Hát inkább bele a szembe. A lukban ne csináljátok, inkább mindig a szemre, mert át fog rajta csúszni. És visszajövök középre. Így. És lényegében ezzel elkészült az Y rész. Ezt is meg lehet egy picit vastagítani, ha úgy érzitek. Még egyszer rámegyek. Vissza középre. Még egyszer rámegyek. És már nem jövök vissza középre, hanem itt hátul eldolgozom. Így, és teszek még egy csomót ide. Picit lejjebb csúsztatom a fonalat, így, és visszacsomózok oda bele. Na, így tuti fix, hogy nem fog nekünk kicsúszni, és a végét mielőtt eldolgozzuk, lehet még itt végig menni egy picit ezen a feketén és beleakasztani. Így. És most adom el. Oké. És egy dolog még kimaradt, most készíteni fogunk neki a feje tetejére 3 darab hajat ide. Lehet többet is, de annyira túlzásba nem kell vinni, mert nem fogjuk tudni azt ott érvényesíteni, mert akkor a szánkhoz fog érni. Szóval az ujjamra tekertem a fonalat, tudjátok, ezzel a ilyen mozdulattal, és megkeresem az alsó részét, és ezt itt elvágom. Jó, és azt is. Oké. Kettesével fogok venni szálakat. Így, összehajtom, majd ezután a közepévnél fogok kezdeni, itt középen. Áthúzom, majd teszek rá egy hurkot. Ne ijedjetek meg, ez a hajszál itt túl hosszú lesz, úgyhogy ezt mindenképp lejjebb fogjuk csökkenteni, de nagyon cuki lesz. Aztán újra, így hajtom, 2-vel arrébb megyek, 1-2, majd ismét, nem, inkább menjünk arrébb 3-mal, ismét teszek egy hajszálat, egy ilyen duplás hajszálat. Jó, jól meghúzom, és jön egy harmadik, megint dupla szál, 1, 2, 3, oké, így, és miután ezek túl hosszúak, körülbelül egy ujjnyira ide teszem az ujjamat, és ezután a fölötte, mint hogyha hajat vágnék neki, egyszerűen végig megyek, már ha működne az ollom, igen. Most lehet nem bőrvágólóval kéne ezt csinálni, és akkor működne. Így, és látjátok, ilyen kis pici marad neki. Na most húzzuk vissza
a pohárra, és nézzük meg a végeredményt, hogy hogyan is nézünk ki. A kilógós szálakat, például ilyeneket, ezeket mindenképp el kell majd a végén dolgozgatni. Először rápattintom, na várjunk, így jobban látszódjon, így mutatom. Szóval patt, így, és utána pedig itt alul begomboljuk. Egy, és kettő. Oké, és ezzel lényegében el is készül a kis bögrénk. Mindjárt hátrább viszem a kamerát, így jobban látszik. Szóval ez lett volna ez a kicsi bögre. Lehet, hogy picit túl nagy lett a szem, ezeket lehet kisebbre csinálni. Ha kisebbre szeretnétek csinálni, akkor azt úgy kell, hogy magát a belső kört, azt vagy fél egy ráhajtásos pálcákkal, vagy rövid pálcákkal készíteni, de ugyanúgy maradhat nyugodtan a 12. És a többi pedig ugyanaz. Egy ráhajtásos pálca, és itt pedig rövid pálca szürke. De igazából szerintem így is jó, csak kicsit olyan gúvott a szeme, úgyhogy lehet, hogy én ide a szemébe fogok rakni egy ilyen fehér kis fényt, tudjátok, amitől kicsit élethűbbnek tűnik, meg talán picit kisebbnek, nem biztos. Na, szóval ennyi lett volna ez a mai videó. Nagyon szépen köszönöm, hogyha velem tartottatok, és hogyha el fogjátok ti is készíteni. Szerintem egy szuper jó ajándék akár karácsonyra is, vagy akár Mikulásra is gyerekeknek, biztos nagyon sokan örülnek neki. A méretet azt igen, 60 láncszemmel kezdtük, de igazából ez egy standard méretnél valószínű, hogy kisebb. Szóval mindenképp azt tudom ajánlani nektek, hogy mérjétek le a bögre alját. Először készítsetek mondjuk 40 láncszemet, leméritek, és hogyha összeér itt alul, nem megfeszülve, de összeér alul, akkor jó lesz a méret. Hogyha nem, akkor még teszel hozzá egy pár darabot, hogy nagyjából lehet érzékelni mindig, hogy mennyi az annyi. Szóval köszönöm szépen még egyszer, hogy velem voltatok. Ha úgy gondolod, hogy tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, mert folyamatosan jönnek jobbnál jobb videók, és kövess be a csillagot, vagyis hát a kis harangot, ha megnyomod, akkor kapni fogsz róla értesítést, nem is kell figyelned a csatornát, mert folyamatosan jönni fog, minden reggel 7 órakor történik a videó megosztás, és hogyha van kedved velünk megosztani azt, amit alkottál, akkor a Facebookon megtalálsz minket, a Tanulj velem Kovács Barbara csoportban, Tanulj velem horgolni, bocsánat, és ott meg tudod osztani a munkádat, amit már elkészítettél. Köszönöm még egyszer, nagyon szép napot kívánok nektek, jó alkotást, sziasztok!